Most kérem, nézzék meg az ünnepi emlékműsort, melynek címe Ismét magyar lett a magyar. Előadják a Móricz Zsigmond szakképző és szakközépiskola diákjai, akik az elmúlt két hétben sokat áldoztak idejükből a műsor elkészítésére. Felkészítő tanáruk Gocs Miklósné. Kérem, fogadják őket szeretettel. Múltakból őrzött ösztönző erő, melyből a lélek új célokra lel. Ha itt az ünnep, megáll az idő, leendőnek időtlenség felel. Az élő emlék bizonyságra jel, hogy a teendő meg is tehető. Az ünnepekkel bizonyít a múlt, mely évszázadról évszázadra hult, hogy jövendőhöz talpazat legyen. Az ünnepen a lélekteljes ész a közös célért emléket idéz, hogy tetre kész legyen az értelem. Haza, rövid szó, mindössze négy betű, s még sincs még egy olyan szó, melyhez annyi gondolat, érzés fűződik. Azt mondod haza, s látom a helyet, ahol születtem. Azt mondod haza, s érzem a folyók lágyan simogató vizét. Azt mondod haza, s hallom a himnusz jól ismert dallamát. Azt mondod haza, s eszembe jutnak Kölcsei, Petőfi, Madách sorai. Azt mondod haza, s hőseinkre gondolok. Azt mondod haza, s visszaperegnek az évek, megelevenedik a múlt. Akaratlanul is együtt élünk végvagyainkkal, kimúgy felkeres menetelőkkel, példás áldozatokkal. Kitagadnál, hogy a szorszókat meghatározó évfordulatok, a közösség nagy kockázatai az egyénben hullámzanak tovább. Fényszórnak minden születő tavasznak. Ilyen nap volt az, melynek fordulója, ibolyáit ma szívünkbe szólja. Vidulj gyászos elme, megújul a világ, s előbb mint a század, végső pontjára hág. Nem sokasság, hanem lélek, szabad léptesz csuda dolgokat. Ó, honfi, őrizd a tüzet, s ne félj, ha vész borul, e szikra fényt ad és heved, és ég oldhatatlanul. Ha kihúnysz, a haza minden előtt.
elszavaljuk valának, haza és haladás. Március 15-e. Megtörtént a csoda. Ezerek meg ezerek csoportoztak össze, Isten ege alá, emelték égre kezéket, egy szívvel, szájjal mondták Petőfi Sándor szavait. Az egyhangú követelés sikerült, győzött, csak hang volt, nem követte vér, mégis diadalt elmet nyomán.
ünnep az ifjú szabadságnak. Ki hitte volna még akkor, hogy így nehéz küzdelmek várnak ránk. Kinek jutott akkor eszébe, hogy eljönnek a sötétség fiai, és kókolt hintenek a szabadság leszel tiszta buzája közé. Százfelől támadják meg a szegény magyar, százfelől kell magát egyszerre védelmezni. Nincs idő elkeseregni, élni kell, futni kell. Nincs idő hátra se nézni, nincs kimert, nincs kimert. Nincs idő számot vetni, halál, nem érdekel. Vasfegyelem, gyors vágta, mindenki harcra kell. Igazságunk a fontos, átok a megátkozókra. Aki félelmet hordoz, ne kapjon lóra. Indul a had. Mozza! Üti szabad. Jóval! Szólná a szánk. Néma! Puska kiáll. Célra! Tártat a szó. Rajta! Rüsztül a ló. Kardra! Már aki fél. Nincsen. Vér, csupa vér, minden. Kőbe, fehér cementbe nem súlykolom a mellett.
rózsával vetném be sírotok, s szőke rózsal. Hadd muzsikáljon a rozs, hadd nevessen szemetek szabadon. Pontot, és kifordítom a sarkaiból a világot. Én megtaláltam azt a pontot. Ez a föld az, amelyen élünk. A szaladó homok és a zöldelő dombok földje Magyarország. Hogy szépe a mi hazánk, szebbe, mint másoké, nem tudom, nem is érdekel. Hogy jobb-e a földje, gazdagabb-e a belseje, nem tudom. Nem is keresem. Hogy fegyverrel hódítottuk, vagy munkával szereztük, mindegy ma már. Egyek vagyunk vele. Ide kell hoznunk a nagyvilágot, ide kell hoznunk mindent, ami szép, ami jó, ami nemes, amit érdemes.